Sziasztok! Most egy mód bemutatót fogok csinálni, mert rég csináltam már videót, Minecraft meg minden nincs, addig nem bírok csinálni micsodát, multiplayeres tudok. Most is csak 10 percet tudok felvenni, mert az Actions nem működik nekem. Nem tudom miért, majd beállítom. Mindegy, csomó minden van, majd most felrakom mindezt, nem beszélek tovább, indítsuk el a Minecraftot, én most itt újra patcsolom. Hát nem érne, amúgy crash-elt, azért újra fogom patchelni. Addig majd belinkelem a módnak a módját. Ezt jól megmondtam. Közben mozgatom ezt az ablakot, és nem tudom, hogy miért. Úgy. Van módloader, minden. Le is patcheltem a Minecraftot. Ez egy, majd mindjárt meglássatok milyen mod. Mondom. Futtatás százalék, tudjátok szerintem bin Minecraft.jar és WinRAR. Innen töröljük a meta infet. Igen, mindenket török. És akkor modloader. Majd ezt is linkelem. Megfogjátok, berakjátok a modloadert, eddig megvan. De megfogjátok, és ezt, ezt berakjátok ide. Bent van. Elindítsátok a Minecraftot. Lehet, hogy nekem nem fog működni. De azt nem árulom már, hogy miért. Mindegy, úgyse fogom megmondani. Igen, szerintem nem működik. Igen, nekem nem működik. Modloader file. Valószínűleg hibás ez a mód. Próbáljuk csak betenni a sesust. Nagyon gyorsan lepatcsolom a Minecraftot, mert még van 8 perc. Hét perc. Ezzel a... hol van? Ezzel nagyon szar bandicam-mel veszem föl. Sajnálatos módon. Control, gyorsan bedobom, úgyhogy megnézem, működik a Minecraft móddal, mert volt olyan amikor nem működött. Legalább lássatok, hogy lehet betenni a Sonic Etern módot. Nekem laggol, most lesznek új cuccok, most veszek fel új cuccokat a gépbe. Na, ezt gondolom nem számít annyira. Nem, videókat meg ramot fogok venni. Mindegy. Optifine C3 berakjátok, C3-as verziót, vagy hát másikkal nem tudom, hogy elindul, de nem kockáztatok. Követök, belehúzzátok, leokoljátok. Bent van a Sasus mód. Hát úgy látszik, ebből 2 mód bemutató lett. Egyszerre 2, mindegy. Hát ez eddig nem crashelt be nekem. Ez mindenkinek nem kell ez ide. Igen, ez betöltött. Figyeljétek, hogy laggol. Oda néz. Éreztem. Jaj. Hátrébb bírok menni. F5, nyomjunk egy F5-öt. Láthatjátok, hogy működik. F5. És megmutatom, hogy milyen jól néz ki benne a víz. Kedvencem a víz benne.
hogyha nem laggolna. Mindegy. Megígérem, hogy nem sokára nem fogok laggolni, és ezzel csinálok majd videókat. Nehogy oda tedd. Hámos a resztonokat. Na. Na, így néz ki a víz. Tök jó. Megnyomjuk a lángot nem fogok eltenni. Varázspalack. Még nem is láttam, hogy néz ki. Lássátok, hogy effektet kapott az is vele. Hát nem segítettem semmivel többet, mint kellett volna. Linkelem a leírását az első modnak, amit be akartam mutatni. Egyébként az lett volna, hogy kocsikat ad a játékba. Nem is akármilyen kocsikat. Olyan kocsikat. Szó szerint életű. Nagyon életű. 2 ember belebír ülni, és nagyon jó. Nekem nagyon tetszik. Ennyi is lett volna a mod bemutató, hát sajnálatos módon nem sikerült bemutatom, linkelem, remélem nektek sikerülni fog, ezt nem lett volna. Remélem nektek sikerülni fog. Sziasztok!